Magyar Bálint, Madai Gábor, Járai Máté. Magyar szöveg Abed Hadi Forrát. Hangmérnök Zsebényi Béla. Gyártásvezető Habdák Gabriella. Szinkronrendező Abed Hadi Forrát. A szinkron a Minimax megbízásából a Repro Video stúdióban készül. Most következik a Bori a Minimax műsorán. Reklám következik. A mindennapi élet és a stressz következtében száraz lesz a bőre. Ápolásához szupergyümölcsöt tartalmazó testápolóra van szüksége. Új tápláló testápoló sarkiszeberrel. Az egyedi formulának köszönhetően 3-szorosára növeli a bőr hidratációs szintjét, ezáltal bőre gyönyörű, sejmes és táplált lesz minden nap. Új bőrápoló termékcsalád sarkiszeberrel a Neutrogénától. Augusztus 25-én Pici Cica és Maci kutya kalandos sulibuliba hív a Campónába, ahol most 7 pecsétes titkokkal várunk. Teke, fekete doboz, labirintus, kulcsdobálás, krétatábla feladványok, őrült kísérletek és polcjáték. Aki összegyűjti mind a 7 pecsétet, ajándéksorsoláson vesz részt. A vetélkedő mellett alkotókuckó, babajátszótér és logikai játékok is lesznek, és persze Pici Cicával és Maci kutyával is találkozhatsz. Kelj föl a Danone finom újdonságára, melynek különleges íze és krémessége remekül kiegészít bármilyen reggelit. Új Danone Kelj föl! Kelj föl egy finom újdonságra! Reklámot láttatok. Ajánló következik. Hosszú évszázadok óta apró tündérek ajándékoznak meg minden kisgyereket, akik hisznek egy távoli, csodálatos birodalom létezésében, ahol egész nap szorgos kezek tüsténkednek azon, hogy olyan varázsport készítsenek, melynek segítségével hozzád is eljuthatnak, hogy megjutalmazzanak azért, mert soha nem felejted el a fogmosást. Varázslatos fogtündérek, minden délután 3-4-6 előtt 5 perccel a Minimax műsorán. Mi kell ahhoz, hogy valódi lovag váljon belőled? Először is megfelelő felszerelés. Csizma, kesztyű, kard és páncél, pajzs, sisak, és ha igazán komolyan gondolod, szükséged lesz egy hűséges paripára és néhány vakmerő jó barátra is, akikkel végig kalandozhatod az egész középkor. Mike a kis lovag, minden nap a Minimax műsorán. Amikor egy utasokkal teli vonat irányíthatatlanná válik, szükség van valakire, aki tudja, mit kell tenni. Egy igazi hős nem fél kockáztatni, és nem hátrál meg akkor sem, amikor a legtöbben elfutnának. Mert egy igazi hős minden nap azt teszi, amit tennie kell. Sam a tűzoltó, minden nap a Minimax műsorán. Ha icipici lények jelennek meg a szobádban, törpék, koboldok vagy színes kis manócskák, ne lepődj meg! Ők csak segíteni akarnak neked. Mert a szakembert nem a méret teszi, hanem az, hogy mindenre talál megoldást. Fixik. Ma a Minimax műsorán. Ajánlót láttatok. Vezető Bárány Judit, rendezőasszisztens Popak Krisztina, szinkronrendező Szalai Éva. A szinkron a Minimax megbízásából a BTI stúdióban készül. Most következik a Fixik a Minimax műsorán. Reklám következik. Új Lego Friends! Egy újabb meleg nap Heart Lake Cityben, és a lányok hűsölni szeretnének. Szeretnél fürdeni? Építenek egy medencét. Készen állsz? Ez olyan vicces! A lányok órákig tudnak a medencében játszani, délután pedig a pezsgőfürdőben lazítanak. Lego Friends, új játék a Legótól.
Bélflóránkat a hasmenés és a fertőzések károsíthatják. A Normaflor különlegesen ellenálló baktériumai sértetlenül érik el a bélrendszert, és ott aktivizálódva fejtik ki hatásukat, enyhítik a tüneteket, és helyreállítják a bélflóra természetes egyensúlyát. Ezért nem mindegy, milyen probiotikumot választ. Normaflor. Praktikus segítség hasmenés esetén. A kockázatokról és mellékhatásokról olvassa el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét. Reklámot láttatok.